Ma délután sajtótájékoztatót tartott az RMDSZ székházában dr. Vágy Gyula, minek során tényekkel erősítette meg, hogy törvényes a polgármesteri jelöltsége. A találkozó alkalmával azt is kifejtette a Hargita megyei fogyasztóvédelem korábbi vezetője, hogy a sárdobálás helyett a pozitív szellemiséget kellene erősíteni Gyergyószentmiklóson. Tiltakoznom kell, és ezért volt szükség arra, hogy sajtótájékoztatót összehívjuk. Ezekkel a szavakkal kezdte dr. Vágy Gyula a ma délutánra összehívott sajtótájékoztatót. A találkozón a Magyar Polgári Párt által pénteken közzétett neki címzett nyílt levélre válaszolt az RMDSZ polgármester jelöltje. A kérdéses iratban az új párt felszólította, hogy ismerje be, jelöltségével törvényt sértett, és nem tartotta be a Romániai Magyar Demokrata Szövetség etikai kódexét. A vádakra az első válasz már aznap megérkezett Kelemen Honortól, a párt ügyvezető elnökétől, aki sajtóközleményében elmondta, hogy dr. Vágy Gyula jelöltsége hivatalos bejelentése után megszakította munkaviszonyát a Hargita megyei fogyasztóvédelmi hatósággal. A kampányidőszak tisztaságát kérte a másik oldaltól is. Ezennel felkérjük a Magyar Versenypárt politikusait és megyei csoportjait, hogy saját jelöltjeikkel foglalkozzanak, és ne az RMDSZ jelöltjeiről állítsanak valótlanságokat. Mi hiszünk az egészséges, tisztességes és pozitív választási versenyben, amelyben az emberek problémáiról, a helyi közösségek fejlesztéséről beszélünk. A sárdobálás jelöltjeink szándékos meghurcolása ellenére is mindent megteszünk, hogy vetélytársainkhoz az általunk ajánlott etikai kódex ellenében viszonyuljunk. Dr. Vágy Gyula is hasonló véleményének adott hangot. Hogy nem úgy kellene viselkedni a kampányban, mint azt már is teszi a Magyar Polgári Párt alelnöke. Nem a negativizmus kellene terjeszteni Szentmiklóson. A pozíciójával kapcsolatos, körültekintés nélkül tájékozatlanul terjesztett vádakat tényekkel cáfolta. Felmentésére vonatkozó kérését már április 14-én iktatták, majd 19-én tárgyalták az illetékesek. Őt április 23-ai hatállyal felmentették hivatalából, és helyére helyettesét, Stankovszky Piroskát nevezték ki. Halló, jó napot kívánok! Vágy főfelügyelő úrral szeretnék beszélni. Nincs most irodában. És megtudhatnám, hogy mikor van fogadóórája? Holnap lesz 10-13-ig. Jó. Kivel beszéltem, megtudhatom? Miklós Ancsana vagyok. Nagyon szép. Itt lesz, lehet van egy helyettes, ha nem lesz. Jó. Stankovszky Piroska lesz a melyik helyette lesz. Jó. Nagyon-nagyon szépen köszönöm. Viszont hallásra.